Ez itt a Hot 16, összeraktam az éjjel a kis saját szövegemet. Szeretném, hogyha megnéznétek, fogadjátok sok szeretettel. Küldöm mindenkinek. Speciálba. Közmunkából kurvára nem lehet élni, testvérem. Dolgoztam én is, ott bele sajog minden testrészem. Fiatal vagyok, millió egyszer hibáztam, de ahogy tudtam, én a szarból mindig kimásztam. Hatalmas lélekkel, sosem voltam ártatlan. Mégis azt kell néznem, mikor kiszurkést a hátamba. Sokat köszönhetek a páromnak, a családnak. Senkinek sem tűntem soha, hogyha engem gyaláznak. Gyalázat az, ami folyik itthon elmond. A helyes értékrendről sajnos fontosabb az ego. Lassan mindenki koldus lesz, egyre több a csöves. Az álmaidat tudsz, viszont engem tesó követ. Meghálálom mindenkinek a belém rakott bizalmat. A ratyiknak van helybérelve, számtalan a víz alatt. Akad még helyes tesó bőven a papíron. Géppuskatolommal én a fékeket kiírtom. Sosem követtem szabályokat, a sajátodat jártam. 16 sor helyett sajnos 18 lett bátyja. Jó, na az én kívüli hívottjaim pedig Madarász Zsolti barátom innen a szomszédból, és PG Pavlik Gergő barátom Párkányról, Szlovákiáról. 72 órátok van, fiúk, na hajrá!